糞は飼い主が責任を持って片付け、散歩をするときは必ずAz egyet. Itt kell egyet meggyújtani, nézd. Hogy vagytok? Magyar vagy? Itt egyszeresek egy magyar? Hát, tessék, mindent vannak magyarok. Hogy kerülsz ide? Hát ez a kérdés. Menekülsz otthon? Mi? Nagyon jó helyünk van. De hogy? Miért? Nagyon jó tőle. Mikor jöttél ki dolgozni ide? Egy hónapja pontosan. Egy hónapja csak? Addig nem voltál semmilyen hajón? Nem, addig. Ez az első. És miért próbáltad ezt meg? Most már csak úgy Hát jó. kaland? Kaland is. Egyszerre csak belefutunk egy magyarból. Igen, ez hihetetlen. Hát ez hogy hihetetlen. még itt is. Igen, itt. Mi mindig megkeressük a magyarokat. Ezt a hajóon. nem gondoltam volna, hogy egyszerre csak egy magyarba futunk bele. Ez zseniális. Na, gratulálok. A világ még. Vigyázz magadra. Van még magyar? Van, persze. Hol a másik végén? Ott. Tényleg itt? Ő? Ő is magyar? Na, hát ez zseniális. Magyarral találkozunk így véletlen. Na, vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Szerettünk volna a fiúkkal interjút készíteni, de sajnos nem kaptak rá engedélyt. Reméljük, hogy jól megy a sorsuk. Nem találunk haza, gyerekek.
Pár pillanatot tartunk. Ez a Petit Sét. Szerencsére visszatalálunk a szobánkba, és az esténket egy színházi előadással zárjuk, amely minden este más is, más a halom. Az akrobatákon és a zenén át a helyi néptáncig. A nap végén természetesen Árpi sem hagyhatta ki, hogy a személyzetnek műsort adjon. Không trăm phút đều mình mất rồi đấy. Cóลูกค้าไวๆจริงมีลูกค้ารอนี่ Ez én vagyok, igen. Na mi lenne? Jaj, most. Szia!